Napjainkban a gyermek meghatározásához leginkább a baj, a probléma, a keserűség, a türelmetlenség társul. A szerző felismerve ezt egy kvalitatív elemzésen alapuló társadalmi kísérletbe kezdett, ugyanis feltételezése, hogy a megoldás kulcsa a felnőttekben van. Így született meg a Mi a gyerek című könyv, amelyet az Életjel fennállásának 60. évfordulóján mutattak be. Ezzel a könyvvel, mivel hogy jó könyv, fontos dolgokat tartalmaz, azt hiszem, hogy az Életjel 60. születésnapjának a megünneplésére, annak, azért annál is inkább, mert hogy a megálmodói az Életjelet a gyermeküknek tartották, hát akkor most mi az igazi gyerekekről szólunk ezen a szép évfordulón. A könyv három részből áll. Az első egy összefoglaló tanulmány a gyerek szerepéről az ókortól napjainkig. A második részben 31 ember válaszol a Mi a gyerek kérdésre. A harmadik részben pedig a szerző összefoglalja és elemzi a kérdésre kapott válaszokat. A gyerek mellett nem lehet elmenni észrevétlenül. Tehát azt látom, hogy egyrészt nekem is ugye vannak saját gyerekeim, és hogy napi szinten küzdök meg magammal, és nem velük, hanem a saját viszonyulásommal, a saját akadályaimmal, ahogyan én megpróbálok hozzájuk kapcsolódni. Miközben azt látom a munkámon keresztül, és egy iskolában is dolgozom, hogy ezek a kapcsolatok azért hát nincsenek mindig a toppon, nem mindig annyira szerencsésen alakulnak, vagy akár nincsenek is kapcsolatok. Ez a könyv egy kicsit azzal a céllal is született, hogy odafigyeljünk arra, ami nekünk fontos lehet, vagy ami valamikor fontos volt, most viszont másképp definiálódik, mint öröm, vagy mint gyermek. A gyermekre a felnőttek úgy tekintenek, mint egy isteni ajándékra, ami tökéletes, és amit csak az emberi kéz ronthat el. Leginkább akkor, ha nem hagy teret neki a szabad játékra, ha nem célja az elengedés, ha nem hagyja őt gyereknek lenni. Mert a gyermek nem lehet státuszszimbólum, vagy egy túl idealizált családi képeleme, esetleg egy újabb szám népszámlálás idején. A gyermek gyermek. Mindaz, amik mi voltunk valaha, áll a könyv fülszövegében.